Ez igen. Jól van. Tudod, előfordulhat, hogy úgy fogsz kosarazni, mint én. Az ilyesmi öröklődik, és én mindig pocsékul játszottam. Szóval valószínű, hogy beléd se szorult több tehetség. Azért sok mindenben lehetsz jó, csak ebben nem. Szóval én a helyedben nem erőltetném az ittszereket, oké? Oké. Jó. Dobjál, te jössz. Hey. Ne higgy annak, aki azt mondja, nem vagy rá képes. Nekem se hidd el. Érted? Igen. Ha van egy álmod, ne mondj le róla. Ha valaki nem tud valamit, azt szeretné, ha te se tudnád. Ha akarsz valamit, tegyél érte. Ennyi.